reggelt, Rászpiusa! Jó reggelt a faszom! Tudja mit? Jól lenne csinálni valamit az a rohadt kutyával, mert nekem egy kutya sem fog terrorizálni a saját kertemben. Elegem van. Megyek és veszek egy sörétes puskát, aztán lesz miért ruhatni a teletem, mert ólommal a seggét neki. Magemet jól lekések a táncóráról. Picsában, Norvit, hányszor mondjam, hogy használd a kocsim, ne állít az ülést! Hozzá sem nyúltam. Akkor miért van ilyen közel? Szerintem már teljesen hátra van tolva a Rászpiusa. Nem, állítottad, látszik, mert a levegőt ezek a citkoim dudálnak. Hallod? Hallom. Ez így nem jó. Ez tudományosan bizonyított, hogy elállítottad az ülést. Ez nem tudományos. De azt, ne vitatkozz! Nem tudományos. Mondom, ne vitatkozz! Hát, Tudományos a picsába!